Na, sziasztok! Hát ma mondhatni kipróbálom a Grova Garden 2-t, de már játszottam vele. Úgyhogy már azért van egy kis tapasztalatom, meg azt is tudom, hogy lehet lopni, nekem nincsenek olyan értékes cuccaim szerencsére, és most pont este van, úgyhogy mellettem van egy bambuszos. Ezt el ki kell. Fú, persze. Pont, Jó, nem érdekel, hogy lopnak, megyek a bambuszosra. Kilopok egy csomó bambuszt. Én nem tudok lopni. De miért nem tudok lopni? Jó, laggolok egy picit. Ettől kell lopni, ettől. Bocsánat, ha vannak egy kis szajok. Itt megölad Várjál, kell cherry. Kell cherry. Nem. Várjál, az. Meghaltam. Az nagyon jó. Remélem, hogy nem voltak bambuszaim. Most itt vannak az inventorimban, de megyek a Feed Shophoz is veszek még, mert szerintem lesz. Nincsen. Az nagyon jó, hogy nincsen. Mikor lesz resztuk? Én ugye játszottam a Grova Garden 1-jel is, vagy hát az elsővel. Abba akarjátok átléphetek, és megnézhetitek, hogy ott milyen volt a kertem. Most már szerintem annyira nem számít jónak ott, de már én is nagyon rég játszottam. Egy eventen nem voltam, azt sem tudom, hogy vannak-e még eventek ott az egyben, de ezzel mindenféleképp leszek eventem, mert hát érdekel ez a játék. Van banán, hát én amúgy nekem mushroom kell, meg hogy hívják? Bambusz. De az nincsen. És még próbálunk lopni. Hát még nem szeretném kinagyítani a kertemet. Azt segítsetek már, hogy kell kifavoritálni a izéket, mert nem kidobni se lehet, de nekem ezek nem kellenek. Úgy. Na, az a baj, hogy ez a videó így nem lesz annyira érdekes. De majd ezt leírjátok, hogy jó lesz, nem volt, mert még azért tart, csak hogy nem tudom, hogy ez nektek tetszeni fog-e, meg ilyenek. Ha jól tippelek, akkor szerintem nem fog nektek tetszeni, mert amúgy is szerintem alig, hogy be fogja dobni néhány embernek a videómat. Úgyhogy nagyon nem tudok mit csinálni. Most megállítom egy picit a felvételt, mert mindjárt jön a tesómba a szobámba. Na, itt vagyok. Kinőttek a bambuszok. Ugye azért van csak ennyi pénzem, mert azt mondtam, hogy kaktuszok. Bambuszok kinőttek. Azért van csak ennyi pénzem, mert valaki egyszer nagyon vakon volt az éjszaka, vagy hát ugye értve, ami 5 perc múlva is lesz, hogy, és akkor úgy kiloptam ilyen mushroomokat, és egy mushroomja az ilyen 500k-t ért egy mushroomja. Nagyon megszívta a gyerek, és remélem ez nem lesz rossz hangminőségben, mert hát az például az Escape Force nem is olyan már hát jó, legalább lehet, hogy egy éves, vagy fél éves biztos. Amúgy behozhatnák azt, hogy Robuxért lehet lopni
reggel is, és egyből megkapod reggel. Mint ami volt az elsőben is, mert én elsőben nem első, amikor elsős voltam, hanem a Grova Garden 1-ben. Ott én az volt, hogy a tesóm meg az unokatesóm kaptak Robuxot, és beflexeltek, hogy ők mieket loptak. Én is kaptam szülinapomra Robuxot, és beflexeltem nekik ilyen trilliós gyümölcsökkel. Na, akkor most átlépek a Grova Garden 1-be, és akkor megnézzük, hogy ott milyen a kertem, megnézitek, mert amúgy nemrég szedtem le a cuccaimat, vagy hát rég szedtem le, csak hogy azt hiszem most nem nőttek olyan nagyok. Milyen ritkások. Na, beírom, hogy Grova Garden, és akkor itt van Grova Garden. Nem tudom, hogy miért mondják mindenki azt, hogy ki van halva a Grova Garden, mert amúgy tényleg, mint hogy régen, hogy millióan játszottak egy nap, de azért az se kialás, hogyha 50 000-en játszanak a játékoddal. Az is szerintem jó, vagy nem tudom. Majd én is akarok egy játékot, de nem tudom, hogy megvalósítható-e. Jöjj, na, mik ezek? Na, nekem azt hiszem a kertem hátulját kell nézni. Ja, meg ezt. Ezt úgy én termesztettem. Ó, az véletlen volt. Tehát, hogy mushroom seed minek nekem. Igen, hogy a kertem hátulja az így néz ki. Kicsit laggolok. Ez mi? Nem tudom, de olyan rég játszottam. Leszedek most mindent megint. Várjatok, rezeg a telefonom. Egy másodperc, jó? Itt vagyok, csak nem tudom, miért rezgett a telefonom. Megint rezeg, várj. Ja, szerintem ha leszedek valamit, akkor rezeg. Vagy nem tudom, utassatok ki majd kommentekbe. Igen, szerintem ezek a kombóknál. Sugar Apple-ből is van egy csomó. Tippeljétek meg a kommentbe, hogy mennyit fog érni az egész inventory. Ne csaljatok, várok egy pár másodpercet. De tényleg ne csaljatok, és akkor eladom. És aki 900 millióra tippelt, az nyert. Na, és szerintetek ez egymagában mennyit fog érni? Ugye egy Romanesco, azt hiszem, vagy igen, az. Vagy hát nem adom el. Jaj. 600 millió, vagy hát 700 millió. Még vannak ilyen szídeim? Nem szíd. Még van egy ilyen, ez nem tudom. Ja, mert ez diszkó, vagy nem több, szerintem az effekt, pedig ott van egy diszkó. Diszkó Gigant Pincone. Ezt én eladom. De azt tudom, hogy itt úgy kell leszedni, hogy megnyomogatom. Mennyit ér? 500 millió. Jézusom, hát még azokat is le kéne szedni. Jó, meg ezeket. Na, itt ezek a rózsák, amik, ha van rajtuk effekt, ezek rohadt sokat jönnek. Vagy lilákok, bocsánat. Azon mennyi volt? Ja, nem az. Nem lilák volt. Na. De nem nagyon. Ó, na. De pingusz vagyok. Na. Csak feljutottam. Meg nekem van egy opium is amúgy. Azt is. Hát, vagy azt szerintem nem olyan fontos. Most komolyan le van lakat. Ennek mi a neve? Mi van ez?
oda lehet menni máshogy. Nem gyors, ezt is eladom, és aztán szerintem, jaj, mi csinálok? Na, eladom az inventorimat. Az kéne, van egy ötletem, hogy itt ezt a 2-es slotra átjövünk, igen. És akkor itt van például nem tudom, hogy néztek ilyen gyorsan. De előzhetünk minden szarságot. Már csak 10 van mushroomból. Itt ebből is itt van egy seed. Bambusz seedből 100. De viszont az izétől félek a... Hogy hívjáktól? Hol vannak a izék? Egy. De sok olyanokat rakok le, amiből sok van. Hogy például 100 izéből mi fog? Nagyra fog nőni valami. Nem lesz olyan szar. Ha leáll a felvétel, akkor előre is bocsi. Csak már alig van tárhelyem. Most ez egyszerre fog kimenni egy másik videóval. Úgyhogy remélem sokan megnézitek. Jézusom, még 50 van hátra. Ott egy gold. Na. Már csak 20. A beanstalkokat viszont leteszem, mert azok meg nagyok. Ugye, óriásiak. Ugye, az már te tudsz. Beanstalk. Hova tudom letenni a beanstalk? Itt van egy izé. Miből már még ilyen írtósok. Ja. Hát, na, ilyen, hogy karotszíd 741 karotszídem van. Hogy mit csináljak ezekkel? Ültessem el az összeset? Itt most csak az egy óra lesz. És annyi, és akkor ezt a videót nem tudom feltölteni, mert nem lesz elég tárhelyem. Mindegy. Majd ezt videón kívül intézem. Előttetek annyit, hogy 500 maradjon. És akkor ahány like és komment összesen, azt annyit ültetek el. Jaj. Nem lesz egy rainbow. Hát beszélok. Legalább akkor rainbow legyen már. Én annak idén vásároltam ezeket valamiért, mert azt hittem, hogy menő lesz, hogy van 700 karotszidem. Aztán volt olyan, amikor 1000 volt. Csak előtettem egy csomót. Mint most. Akkor is ugyanilyen hülye voltam, mint most. Jó, inkább 590-be egyezzük meg, és akkor ha nagyon kevés lesz a like a komment, akkor egy 5-szörös szorzót ráverek. Nem, 20-szoros szorzót ráverek. Ha nagyon kevés lesz.
azért hagyok ennyit is. Na hát, szép. Nagyon szép. Még van-e valamiből sok? Nincsen. Van egy ötletem. Felhúzzak valamilyen petet 200 évesre. Felhúzok gyors. Hol van? Na van a kedvenc petem. Itt. Jó. Várj csak, akkor. Jó, inkább eszem. Ez a videó ennyi lett volna. Na, sziasztok!